Sziasztok! Megnézzük, hogy mi újság az Excel, mit lehet róla tudni, mi van most vele, hogy van ő, hogy él, mi a helyzet körülötte. Vele is kezdünk, lássuk, hogy mit lehet tudni az X-ről, mi van vele. Mi van ezzel az X-el? Lehet, hogy valamiféle hazugságba keveredett, vagy egy olyan dologba, ami egy olyan ígéretével kapcsolatosan van neki most, vagy fő a feje tulajdonképpen, hogy ő valamit benézett. Lehet, hogy a múltban tett, vagy akart tenni egy olyan ígéretet, amiről rájött, hogy hát az nem úgy van, ahogyan ő gondolta, és az lehet, hogy veled kapcsolatos. Tehát, hogy lehet, hogy vagy te kértél számon rajta egy ígéretet, és ő most jött rá, hogy vajon te mire gondolsz, de megnézzük, hogy akkor most ez a utazás, ez itt múlt, jövő, vagy mire vonatkozik. Hát az biztos, hogy ő abból nem jól jött ki. És pontosan ez az, amiért ő most jelenleg nagyon is fáj a feje emiatt, sokat töri rajta a fejét, hogy most akkor mit csináljon. Lehetséges, hogy őt csapták be, vagy ő is becsaphatott másokat. Én nagyon inkább a múlt időt érzem, függetlenül attól, hogy általában az utazás az nekem egy jelenlegi vagy egy jövőbeli eseményre utal, de én ezt pontosan amiatt, hogy ő most ennyire átgondolja itt ezt, hogy a dolgokat, ezért nem azt gondolom, hogy a jövőjével kapcsolatosan latolgat, de megnézzük, hogy mit jelent itt a hamisság. Akár az is benne van a pakliban, hogy a ti szakításotok, vagy a ti különvállásotok körülményei azok, amelyek őt most éppen elgondolkodtatják, mert lehet, hogy bár új életet kezdett, vagy úgy gondolja ő, hogy új életet kezdett, ez nagyon nem az, amire ő gondolt. Nagyon nem úgy alakultak a dolgai, ahogy ő gondolta, és nem is tudja, hogy most akkor jelen pillanatban mit csináljon. Na, megnézzük ezt a bírót, hogy ez itt mit jelent itt. Hát mondhatjuk úgy is, hogy rengeteg akadály és nehézséggel találta magát szembe, és nagyon-nagyon nem úgy alakultak a dolgai, a reményei, ahogy amire ő vágyott volna, és talán pontosan ez a félrebeszélés, mellébeszélés volt az oka az egésznek, és lehet, hogy erre döbben rá. Az is lehet, hogy ő beszélt félre, már úgy értve, hogy nem volt őszinte, vagy éppen így az egyenes válasz alól mindig elmenekült, vagy kicsúszott, hogy ne kelljen neki határozott igent vagy nemet mondani, és lehet, hogy erre döbbent rá, hogy ő mit csinált. Tulajdonképpen most ezen én nem is csodálkozom, hiszen a jelenlegi energiák pontosan egy ilyen nézzünk szembe önmagunkkal, és lássuk magunkat őszintén és tisztán olyannak, amilyennek vagyunk. Ilyen időszakot élünk meg, és ezt tulajdonképpen mindannyiunknak szól, hiszen jó, hogyha állandóan észben tartjuk azt, hogy a Teremtő minden gondolatunkat látja. Tehát nem csak azt, amit mi ilyen a külvilágnak mutatunk, meg akarunk mutatni, nem, azt is, amit mi eltitkolunk még akár magunk elől is, tehát a Teremtő ezzel is tisztában van, és pillanatnyilag az energiák, ő nála is ez mutatkozik, hogy
ezzel a mostani energiák arra próbálnak sarkalni mindannyiunkat, hogy nézzünk szembe a saját magunk elől is eltitkolt igazságokkal, például ezzel, hogy hol és mikor és kinek tódítottunk, nem mondtunk igazat, elhallgattunk igazságokat, féligazságot mondtunk, mert ő is például most ebben szenved, ezzel a körülménnyel szenved, úgy éli meg, hogy ez valamilyen nagyon nehéz, akadályozó körülmény az életében, akár abban is, hogy tovább tudjon akár lépni. Na megnézzük akkor, hogy ebbe hogy jössz be ebbe a képbe te. Mit tudhatunk meg ennek az ex-nek a nézővel kapcsolatos gondolatairól, hogyan gondolkodik, hogyan vélekedik az ex a nézővel kapcsolatosan, hogyan vélekedik, hogyan gondolkodik ez az ex a nézővel kapcsolatban. Hogyan gondolkodik, hogyan vélekedik. Nagyon értékes vagy a számára. Ő tulajdonképpen lehet, hogy a múltban akár az is szóba került közöttetek, hogy ebből kettőtök kapcsolatából egy elkötelezett kapcsolat legyen, vagy volt is. Ez nem múlt el. Ez, amiért akkor ő így gondolta, hogy legyen közöttetek ez a hosszú távú elköteleződés, ez a fajta érzés, gondolat, ez nem múlt el. Ő továbbra is olyannak lát, vagy majdnem olyannak, vagy még olyanabbnak, mint annak idején, mindenképpen egy kincset jelentesz az ő életében. De akkor miért szakítottatok? Nézzük. Vagy miért nincs most veled? Nézzük a betegséget, hogy mi okozott itt problémát. Egyeseknél nem volt meg a kitartás, vagy a hűség valamelyik részről, tehát bejött valaki még a képbe, akár. Másik esetben pedig az lehet, hogy a kimondott szavak voltak azok, amelyek nem éppen illettek az ő képébe, és akkor itt vissza utalok arra, ami az előbb kijött, tehát, hogy ő most szembesül azokkal a dolgokkal, azokkal a gondolataival, azokkal a korábbi tetteivel, de mondom a gondolati szinten is, hogy mikor volt ő őszinte, és mikor nem. És itt is megjelenik az, hogy lehettek ilyen ki és ki nem mondott szavak is a háttérben, ami miatt aztán hát nem folytatódott kettőtök kapcsolata. És itt megint arra emlékeztetnék mindenkit, hogy a Teremtő a gondolatainkat is látja. Úgy, ahogy például lehet hangtalanul is imádkozni, ettől még az ugyanolyan hatásos tud lenni, mint ahogy a ki nem mondott gondolatainkat is meghallják és bizony számon tartják. Megnézzük akkor, mit jelent itt ez az ajándék, hogy mire vonatkozik itt ez az ajándék. Nos, olyan, mintha neki voltak olyan bevillanásai a múltban, hogy teljesen elképzelhetetlennek tartotta azt, hogy ti hogyan tudnátok együtt lenni. Vagy
nem csak bevillanásai, hogyha együtt voltatok, vagy együtt éltetek, akkor ő neki voltak olyan pillanatai, ma inkább így mondom, amikor azt gondolta, az volt a véleménye, hogy ez így, hogy ez így nem lehet. Tehát, hogy ketten nem tudtok így együtt lenni. Hiába határozta ő el, hogy akkor legyen itt egy hosszú távú kapcsolódás, de hát annyira nagyon eltérőek a szokásaitok, és lehetséges, hogy ő nem volt hajlandó a sajátjait megváltoztatni, túlságosan merev volt a saját életében, vagy a saját elképzeléseivel kapcsolatosan. Itt ez is jelentheti ugyanezt, most itt, hogy oda pillantottam, azt is jelentheti, hogy ő ott nem volt hajlandó változtatni, és ennek hangot is adott például, hogy ő aztán nem változtat. Tehát ő nem. És az itt lehet akármilyen apróság is, ami akkor az ő szemében, vagy a te szemedben, mert ez rád is lehet, tehát a valamelyik őtök esetében olyan nagy jelentőséget tulajdonítottatok egy dolognak, hogy az elég volt ahhoz, hogy azt mondjátok, vagy hát ő, valamelyik őtök azt mondja, hogy ez kizáró ok. Tehát, hogy így képtelenség, hogy így együtt lehessen lenni. Ez így elképzelhetetlen a számomra. És ez lehet bármi. Ez lehet akár viselkedés, akár élethelyzeti szokás, de bármilyen világnézeti pont is, különbség, bármi ilyesmi lehet, ami tulajdonképpen akkor a jelentőséget nem tulajdonított, és mégis nagyobbra lett fújva ez a lufi, mint amekkora valójában volt. És ennek egyikőtök sem örült, de mégis így van. Emiatt aztán jelenlegi helyzet emiatt alakult ki, de megnézzük, hogy mi a jelenlegi helyzet érzelmi téren, mit érez, hogyan érez ez az ex a néző iránt, milyen érzései vannak vele kapcsolatosan, vannak-e még egyáltalán érzései, hogyan érez ez az ex a néző iránt, hát vágyai biztos, hogy vannak. Elég erősek, elég kitartóak. Viszont az, hogy eznek hangot adjon, vagy ennek az irányába elinduljon, annak számos tényező, akadályozó tényező lehet, illetve van. De megnézzük akkor, hogy mik ezek az akadályozó tényezők. Itt az ellenségre kérnék szépen, hogy milyen akadályozó tényezők vannak. Milyen akadályozó tényezők vannak? Akár az is lehet, hogy nagyon különböző családi háttér, vagy a kettőtök családja, múltbeli vagy jelenlegi családja az, aki nem nézni jó szemmel, hogyha ti újra közelednétek egymáshoz, nem nézni jó szemmel azt, hogy egyáltalán legyen közöttetek bármilyen kapcsolat, és ugyanakkor pedig az is lehet, hogy ott valamelyik részről a féltékenység is felmerül, méghozzá az, hogy mit csinál a másik, kivel mit csinál, hogyan van. Na nézzük még a bírót, hogy miért van itt ez a bíró. Itt sokat merenghet veled kapcsolatosan azon is, hogy milyen, akár női mintának a hátrahagyásán gondolkodik. Például az, hogy mit vár elő egy társtól, mit vár elő egy kapcsolatban a nőtől, hogy milyen női feladatok, mintákat hoz ő a saját életéből, és ezeken gondolkodik.
Például az, hogy mondok egy példát, lehet, hogy ő úgy nőtt fel, hogy abban a családban az volt a szokás, hogy minden este együtt vacsorázik a család. Igen ám, de mondjuk a te munkád meg olyan, hogy egyszer délelőttös műszakban mész, egyszer délbe, egyszer éjszakára, és szinte lehetetlen, hogy ti együtt le tudjatok ülni, így vacsorázni, ahogyan például ő ezt megszokta. De mint ahogy az előbb is láttuk, ott az ő gondolataiban ott is megjelent az, hogy ő túlságosan mereven ragaszkodhatott már a múltban is bizonyos szokásaihoz, például ehhez is, hogy neki fontos az, hogy ő ha leül az asztalhoz, akkor neki kitegyék az ételt, oda tegyék elé, és akkor őt kiszolgálják, amivel nem biztos, hogy neked bajod lenne, de egyszerűen nem vagy otthon. Na és akkor ezen kellene neki változtatni, és most akkor ez csak egy példa volt, tehát hogy ilyen jellegű szokás soknak a hátrahagyásán gondolkodik, hogy hát lehet, hogy ez nem ér annyit, hogy én most ilyet várok el a másiktól, hogy emiatt ne legyek vele. Tehát ilyen jellegűre gondolok, hogy így talán kézzelfoghatóbb, érthetőbb az, ami az ő fejében lejátszódik, ami megakadályozza azt, hogy ő akármilyen nagy vágyat is érez irántad, közeledjen feléd, legalábbis egyelőre ilyen problémákkal küzd saját magában, illetve a környezetében, mert ez jelentheti például azt is, hogy a jelenlegi környezetében sem úgy kapja már meg azokat a régi mintáit, amihez ő ragaszkodik, ahogyan ő azt elvárná, és lehet, hogy az az, ami őt rákényszeríti erre a gondolkodásra, hogy akkor lehet, hogy változtatni kellene. Hát most a változások idejét éljük, miért ne változna éppen ez is, de akkor most megnézzük, hogy mi változik a következő egy-két hetes időszakban, tehát ennek az ex és a néző viszonylatában, hogyan alakul a következő egy-két hét, mire számíthat a néző ettől a szemétől, ettől az ex-től, mire számíthat a következő egy-két hétben, mire számíthat a következő egy-két hétben. Hát azt hiszem, hogy túl sok mindenre nem. Minden esetre az, hogy mi volt a múltban és hogyan alakult a kettőtök múltja, az mind a kettőtöknek a fejében járhat, az övében is, és sajnálja is, ahogyan történtek a dolgok, de akkor megnézzük, hogy mit jelent itt ez a kevés pénz, és miért van itt ez a bosszúság utána. Elképzelhető egyeseknél az is, hogy megcsappant bevételi források miatt van itt a nehézség, és akár erről akár beszélhet is veled, hogy ő neki bizony nagyon rosszul állnak az anyagiak. Ettől függetlenül, hogy ez megérint téged esetleg, én javaslom azt, hogy fontolja meg mindenki, hogy ilyen esetben például, ha te nő vagy, akkor te akard finanszírozni az ő problémáit. Ne. Ez a javaslatom, hogy ne. Ugyanis nem azon túl, hogy benne van a lehetőség annak, hogy ő csak ki akar használni, ha nem erről van szó, akkor is ott van, hogy az ő önbecsülését sérti. Még ha ezt így nem mondja ki, akkor is sértheti bőven, hogy ő nem tudja előteremteni, és rád van szorulva, és innentől kezdve a kapcsolat jellege változik meg. Innentől kezdve adós és adományozó közé viszonnyá alakul át a kapcsolat, mint ahogy szoktam mondani, hogy a párkapcsolat ne anya és gyerek kapcsolata legyen, tehát ahol az egyik az mondjuk még gyermekérzelmi szinten van és csimpaszkodik a másikba,
Az sem jó, hogyha adós és hitelező státuszra vált át. Egy kapcsolat úgy induljon, hogy két egyenlő ember kapcsolódása, és ezért nagyon érdemes lenne, vagy érdemes itt erre figyelni, hogyha még beszél is erről, akkor oké, rendben van, old meg, én itt vagyok. Tehát, hogy így, és ez nem azt jelenti, hogy én nem érzek együtt vele, hanem pontosan azt jelenti, hogy én bízom benne, sőt ezt el is lehet mondani, hogy én bízom benne, hogy te vagy olyan ügyes, és vagy olyan kreatív, hogy ezt te simán megoldod, akármi is történik. Illetve kérni kell az égiek segítségét, és ők mutatják, hogy merre ugye az útja, őt is, meg bennünket is, tehát ő is kérje ezt még lehet neki mondani, mert ez sokkal előbbre vívő lehet. Na, még megnézzük itt akkor itt is az ajándékot valamiért, hogy miért van itt ez az ajándék. Hát igen, azért itt a reménybeli párkapcsolat, illetve a reménybeli elköteleződés ott van, és akár ez is szóba kerülhet, és hogyha ő nem teljesen tiszta szándékkal hozza ezt szóba, hogy ő neki anyagi nehézségei vannak, akkor ez mint csali jelenhet meg, és ezért mondom, hogy főleg, hogyha ilyen szóba kerül még mellette, hogy hát mert akkor a jövőben ezt meg ezt tudnánk tenni, no, ilyen esetben óvatosságra intenék mindenkit, hogy intézze elő mindenki a dolgát. Nem két fél embernek kell összeállnia, mert abból nem lesz csak két fél ember együttélése, abból nem lesz egy egész emberek tudnak egész életet élni, úgyhogy nem tudunk ezzel segíteni. Tényleg sok mindenkivel beszélek, olyanokkal, akik hát pórul jártak ilyen miatt, nem kicsit, hanem nagyon is, úgyhogy ezért gondoltam, hogy ezt megemlítem itt nektek is, hogy nagy segítőkészségetek ne vigyen benneteket ebbe a zsákutcába, még akkor sem, hogyha kéri, oldja meg. Ez tényleg a másik személy önbecsülésének se kell. Ezt főleg, hogyha a néző az nő, és a másik az meg férfi, akkor kifejezetten ez fontos, hogy az ő önbecsülését az nem segíti elő, hogyha egy nőnek tartozik, egy nő segíti ki a legtöbb esetben, és természetesen nem 100%-osan van így, de mindenképpen óvatosságot javaslok. Ennyi az, ami látszik, így az Excel kapcsolatosan a következő 1-2 hetes időszakra. Köszönöm, hogy itt vagytok, és nézzétek a videót. Köszönöm a lájkokat, a feliratkozást, ha még nem vagy feliratkozva, akkor légy iratkozzál fel, és nyugodtan írjatok kommentet, hogy mi a ti megélésetek, mi a ti véleményetek, a kérdésetek ezzel kapcsolatosan, és ha bármilyen egyéb kérdésetek lenne, akkor a leírásban megtaláljátok ott az elérhetőségemet, és ott tudtok keresni, és mindenkinek minden jót kívánok, amíg nem találkozunk. Sziasztok!